Kevesen ismerik, talán kevesen tudnak arról, hogy Magyarország rizskutatásban nagyhatalomnak számít, hiszen rizstermesztésben nem a legnagyobb országok között vagyunk. Annak ellenére, hogy ha világszinten nézzük a gabonatermesztést, akkor a legnagyobb területen termesztett gabonafélénk az a rizs. Nagyon sok olyan termesztett fajtánk van, amelyeket nem csak Magyarországon, de külföldön is használnak köztermesztésben. Szám szerint jelenleg 7 ilyen fajtánk van, és ez a munka jelenleg is zajlik, ebben az évben is már 2 új magyar fajtánkat ismerték el, tehát nagyon komoly előrehaladás is van ezen a területen, a legújabb irányoknak megfelelően. Jelenleg a MATE Galambosi rizskísérleti telepén vagyunk, Szarvason. Én a MATE-nak a tudományos munkatársa vagyok, tehát kutatóként dolgozom itt, az Öntözési és Vízgazdálkodási Kutatóközpontban. 2 alapvető feladatom van, az egyik a rizssel kapcsolatos kutatásoknak a vezetése és végzése, és a nemesítés, másrészt pedig az öntözéses gazdálkodáshoz kapcsolódó kutatásoknak a koordinációja. Mi kutatással és nemesítéssel foglalkozunk itt Szarvason, a rizshez kapcsolódóan, és a nemesítésnek ugye az alapvető feladata az az, hogy a termelőknek, illetve végső soron a fogyasztóknak megfelelő minőségű új fajtákat tudjunk biztosítani. És a maga nemesítési folyamat az a gabonaféléknél is egy viszonylag hosszú folyamat, lehet rövidíteni, de azért így is olyan 8-10 év, míg az ember mondjuk egy kezdő keresztezéstől eljut egy sikeresnek gondolt fajta jelöltig, és abból a megfelelő hatóságok állami elismerést tudnak biztosítani a fajtának. 2 ilyen új fajtánk kapott állami elismerést az utóbbi időben, az egyik tavaly és Szellő néven kapta meg ezt az elismerést. A Szellő egy korai és nagyon szép, hosszú szemű fajta, míg a másik új rizsfajtánk, az a Tünde, azt idén tavasszal ismerte el a Nébih, és ez nem annyira hosszú szemű, mint inkább nagyon termőképes, erős fajta. Elmúlt években a drónok betörtek a mezőgazdaságba, ezt nyugodtan ki lehet jelenteni, hiszen a precíziós technológiáknak az egyik legfontosabb alapelemévé váltak. Olyan intenzív az előrehaladás és a fejlődés ezen a területen, ami szinte alig lekövethető, hiszen szó szerint évről évre fejlődik a technológia. Ma már akár 80-100 kg-ot is képesek fölemelni ezek a drónok. Képesek arra, hogy felvételeket készítsünk a mezőgazdaságban, kiválóan tudjuk használni arra, hogy detektáljunk különböző betegségeket, azokat a betegségeket, kártevőket, hogyha nem a teljes táblán, hanem foltszerűen jelennek meg, akkor költséghatékonyan tudjunk védekezni ellen, ami egyrészt a környezetvédelmet segíti, a taposási károkat csökkenti, sokkal gyorsabban lehet a munkákat elvégezni. A drónok használatának a legnagyobb előnye a mezőgazdaságban az az, hogy gyors, pontos adatokat tudunk gyűjteni, sokkal részletesebben, mint az bármilyen más hagyományos módszerrel tudnánk tenni. Illetve azért előnyös, mert ha mondjuk nézzünk egy permetezést, akkor permetezés esetén nincsen taposási kárunk, nincsen megközelíthetetlen területünk, nem kell mondjuk a fölázott talajon traktorral elakadnunk, és rengeteg más egyéb haszna tud lenni. Én azt gondolom, hogy a drónok, a felmérő drónok, az ehhez kapcsolódó szoftverek és a permetező drónok összessége az egy hatalmas segítség az agrárium számára a gyors döntéshozatalban, illetve a pontos, precíz kivitelezésben is. A mezőgazdasági drónok kereslete egyébként évről évre növekszik. Mikor én 3,5 évvel ezelőtt elkezdtem arról vizionálni, hogy permetező drónokkal fogunk dolgozni az agráriumban, akkor mindenki meg volt hökkenve, hogy mi ezt hogy gondoljuk, hogy drónok és kezelnek és permeteznek. 3,5 évvel ezelőtt nagyjából az emberek 80%-a nem értette, 20% nagyon örült ennek az új technológiának. Most azt mondom, hogy az arány megváltozott és teljesen megfordult, 80%-a örül és keresi ezeket a technológiákat. Nagyon sokan azért még csak távolról nézegetik és ismerkednek vele, viszont egyre több gazda építi be a mindennapi életébe a drónoknak a használatát. A mezőgazdasági drónok területén én azt gondolom, hogy rengeteg fejlődés várható még az elkövetkezendő években, de én nem is feltétlenül most a drónfejlesztést emelném ki, hanem inkább azt mondom, hogy a feldolgozó szoftvereknek a fejlődése, illetve a mesterséges intelligencia és ezeknek az algoritmusoknak a fejlődése lesz az, ami nagyban meghatározza a drón technológiát. Tehát ma már ott tartunk, hogy mondjuk óránként 60 hektár tudunk megfigyelni egy monitoring drónnal,
vagy óránként képesek vagyunk 10-15 hektárt lekezelni egy permetező drónnal. Azt gondolom, hogy ezekben is lesz fejlődés, de nem ez lesz már a meghatározó, hanem inkább az, hogy ezekből a kapott adatokból milyen eredményeket, milyen következtetéseket tudunk levonni, és ezeket milyen gyorsan tudjuk integrálni a gazdaságba, és milyen gyorsan tudjuk földi gépekbe, permetező drónokba majd betölteni, amiből utána a kezelés megvalósítható.